2010-ben olyan nemzetpolitika kezdődött, amely valóban a magyar nemzet egységét hivatott megvalósítani, fogalmazott köszöntőjében Potápi Árpád János. A magyar nemzetpolitikáért felelős államtitkár hozzátette, a magyar kormány nemzetben gondolkodik. A nemzeti történelmünket is végignézzük, akkor gyakorlatilag minden sikeres férfi mögött ott állt egy hölgy, illetve sokszor vezető szerepet is játszottak a hölgyek. Ezért is öröm számunkra az, hogy az első olyan köztársasági elnökünk van, aki hölgy, és mindazokat az értékeket, amelyeket a hölgyek, az édesanyák jelenítenek meg a magyar társadalomban, reményeink szerint a köztársasági elnökünk is meg fog jeleníteni. Gál Kinga, fideszes európai parlamenti képviselő a konferencián úgy fogalmazott, hogy a nő erő, a család érték, a gyermek kincs. Azt látjuk, hogy olyan erőteljes most elsősorban a tőlünk nyugatra, és olyan erőteljesen harsogott a gender ideológia, hogy szép lassan már nem szólalnak meg, nem szólalhatnak meg, nincs felületük azoknak, akik a hagyományos családmodell, akik a család értéke mellett kiállnak. Ezért fontos, hogy nekünk most április 3-án ezt a családképet, ezt az értékrendet győzelemre kell vinni. Az EP képviselő szerint aktív, hatékony, felelősséget vállaló nőkre van szüksége a nemzetnek, hogy igazán cselekvőképes maradjon. Magyarország és Európa jövője a családokban rejlik, és ezt egyre többen gondolják így, mondta Gál Kinga. A szervezők nagyjából 15 országból több mint 100 résztvevőt vártak a konferenciára.